tuninggal szemben a pókolóta srácoknak pedig a mai rendezvényre készített Honda találkozós pólók, dragracinges pólók, matricák, nyakbagasztók, és lehet egy kis játékkal dragracinges illatosítót nyerni. Nem kell más tenned, csak odamész, belész a saját Facebook oldaladra, és egy-két ismerős meghívsz a következő dragracinges gyorsulási versenyre, és már nyertél is dragracinges illatosítót. Reméljük, csak lefulladt. Jó van, csak. Döntőbe már bosszantó. Rúf, bitte. Rúf. Vagy magyar? Várj, megnézzük. Magyar. Akkor tettő. De rúf, valórájban, nem? A gombra, rúf, kész. Anya megkészíti a videót.